822 millió dinár a bevételi oldalon, 819 millió pedig a kiadásin. Így néz ki a Magyarkanizsai község tavalyi zárszámadása. Néhány tétel kivételével az ellenzéki képviselők is elfogadhatónak találták a jelentést, szavazáskor viszont tartózkodtak. Az ülésen döntöttek arról, hogy a Művelődési Ház és a Könyvtár községi tulajdonban lévő épületének használati jogát teljes egészében a József Attila könyvtárra ruházzák át. Eddig a felét a KNESA, a másik felét a könyvtár használta. Jelen esetben az egész épületet a könyvtár használati jogába, ez a kulcs szakkifejezés használati jogába adta, amely egyik szárnya továbbra is a könyvtárnak a munkáját fogja biztosítani, a másik szárnyát pedig a könyvtár fogja felügyelni, tehát a civil szervezeteknek a munkáját, ott a tartózkodási időpontjait, stb. A testület újabb 4 évre Varjú Potrebit Tatjanát választotta meg a regionális szakmai pedagógus továbbképzőközpont igazgatónőjének. Bimbó Mihály polgármester pedig arról tájékoztatta a képviselőket, hogy július 1-én végre megnyílik a régi horgosi határátkelő. Július 1-ig meg kell nyitni, mert az Európai Unió zárszámadási éve az július 1-től július 1-ig tart, és addig ezt be kell fejezni, mert azt tudjuk, hogy főleg Európai Uniós pénzekből lesz ez a határ megnyitva. Az ülésen Bacskulin István ellenzéki képviselő májusi képviselői tiszteletdíját felajánlotta a tűzkárt szenvedett magyarkanizsai Mikuska családnak, és azt kérte, képviselőtársai is tegyék ezt. Javasolta továbbá, hogy növeljék a jégvédelmi rakétákat kilövők tiszteletdíját, mert hiába érkeztek meg a rakéták, ha nincs, aki kezelje a rakétakilövőket.